Sziasztok gyerekek, én vagyok Rajmi, és itt van velem Geri 307. Sziasztok! Várjál, Geri. Jó. Várjál, nekem meg kell igazítani ezt a... Várjál, akkor én is beteszem. Így. Hát sziasztok, visszatértünk, tehát akkor folytatjuk. Igen, a 19-es szerón. Várjál, meg kell igazítanom a fülesemet, mert túl nagy a fejem, azt összenyomja a fejemet. Így. Na, így jó. Na, akkor gyere. Jó. Gyorsan erőzök. Gyors. Na. Én már elindultam, itt vagyok Kisenci. Segítek egy gyereknek. Az meg a vég, hogy engem ölsz, akkor segítek inkább. Segítsenek a pirosra töld azt, úgy ott azt. Ez az. Most meg ezt. Most meg ezt kell ölnie. Jaj, basszus, jött azt hiszem még egy gyerek. Office. Office-ok. Oké. Basszus, nekem is kell. Meghaltam. Nem baj, megvan, tudtad. Oké. Megvan, tudtad. Megölöm. Kinyírtad? Még nem. Így Erős gyorsan. gyerek. Gyorsan megyek. Megöl. Ó, fészik a hülye! Shit. Fullasztottam. Megvan a YouTube-os kardod. Jaj, ott van egy gyerek. Megyek megvédeni. Jó, megvan a YouTube-os kardod, gyere érte. Kösz. Ó, kösz. Isten hála. Én is. Szecsere. Szerintem... Milyen videós lenne? Hallod, még egy feliratkozója se lenne. Oké. Mehetünk. Jó, itt van egy valami. Vigyázz! Nem vettél szettet? Nem Jó, vettél szettet? megölted? Még nem, de nem vettél szettet? Nem vettem. Basszus, megöl. Ki? Engem? Ah, szerintem. Nem hiszem. Nem tűnik erősnek. Ne! Megölt! Hack. Jelenteni. Jó van, engem is megbír ölni. Szerintem csapjunk össze. Szerintem egyszerre kellene elindulni azt. Én most nem erőzök szerintem, vagy de. Én erőzök, muszáj. Nekem is másképp nem tudom meggyőzni. Én se. Mehetünk. Teli van cuccal? Itt van a YouTube-os kardom, lehet, hogy meg lesz. Nincs meg, geci. Várjál? De megvan mind a kettő YouTube-os! Gyere, segíts, itt vagyok kint! Hol? Itt vagyok kint, segíts! Oké. Üssen vissza a hülye geci. Visszamegyek, jó? Azt a rohadt! Basszus, YouTube-os nem kardom. vagyok ópízva, nem vagyok beópízva és megölt. Nem baj, betettem a kezdve mind a kettő YouTube-os kardot. Szerintem geci. most béna kardokat vigyünk ki. Hát Ez én olyan kurva erős. már egy gyereket akarok ott fenn megölni. Gyorsan, gyorsan, gyorsan! Ki? Én? Geci! Segíts! Itt vagyok! Encsi! Lehet, hogy fullasztanak. Fullaszt szerintem. Gyorsan. Fullasztott. Megölt.
bazd meg. Fullos karddal. És És elveszett a fullosom. nekem is. Vagy nekem nem. Elveszett. Megszívtam. Megyek Jó, segíteni. gyere. Mert harcolok. Gyere már segíteni. Megyek, itt vagyok, Tehát, hogy engedd megölj, be! jaj! Azt a rohadt. Üsszed. Úgy van, azaz. Kiszabadult! Kurva anyját a lov gyereknek a... Azt a... Menekülök, te ne. Mert én csak egy kicsi időre. Azt a render fel. Geci, végkeres nálam 2 fullos kard. Vissza kell rohannom spawn. Harcolj vele. Jó, Ez meg az- harcolok. Ameddig csak bírok. Júj! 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 Megyek. Jó, Csak de én- nem bírod legyőzni, túl erős. Nem áll. Basszus! Megölt! Szívás. Várjál meg egy sajtólak. Tényleg megvan a... kard. Aha, megvan. A YouTube-os. Ja, mind a 2. Az igen. Mi kemények vagyunk. Elnézést. Megöltem egy gyereket. Geci. Mi az? Fullos volt inventoria. Várjál, be kell, hogy ópízzak. Megint ott az a gyerek. Nem hoztam a ilyemat, geci. Hülye vagyok, bazd meg. Várjál. Végtelen síjat akarok hozni. Várjál. Ez egy jó így, csak nincsen nyilam. De van. Itt van. Geci, rossz helyre dobtam. Basszus, nekem is majdnem. Nekem jó. Bocs. Mi az? Segíts! Geci, majdnem megölt a fullos szíja. Majdnem, ahogy nem fullos szíj, de mindegy. Basszus! Segíts! Nem bírok. Bazd meg. Valami bocs. Tetvestség. Várjál, én meg így játszom. Aj, menekülős kukac. Tetves kur. Elnézést a csúnya beszédért. De Ja. ideges vagyok. Én is. Rosszat érzek. Én is. Várjál, ott egy gyerek. A kurva anyádat! Az a baj, Mi nem az? figyeltem a gépre. Mert nagyon érdekelt volna. Hol van? Köcsög kurva. Ott van mi? Leesett azért. Csicska. Bazd meg én most, Geci, de csicska leesett egyfolytában. bazd meg én most hozok egy... Mindig leesik. Remélem, hogy most jó helyre fogok dobni. Ez az! Lelőttem egy gyereket nyillal. Az a te gyerek, Jaj, Az cső, igen, lol, geci. én is itt vagyok. Jó. Én vagyok itt. Háj, szíjászom. Vagy nem. Geci, Itt is van egy gyerek. Tényleg. Nincsen szettje, ugye? De. Nincs. Geci, megyek érte? A kurva száját! Jó, gyere föl gyorsan. Jó. Várjál. Fedezd már! Jó, fedezlek. Ó. Gyere.